krízisben lehet a Marvel. Az MCU 4., 5. és 6. fázisát összekötő multiverzum szága központi figuráját játszó Jonathan Majors bántalmazási botránya teljesen átírhatja a franchise terveit. Erről és még sok állítólagos elképzelésről beszélünk videónkban. Marvel vezetőkoponyái szeptemberben Palm Springsben gyűltek össze a stúdió szokásos évi tanácskozására, melyek általában jó hangulatban telnek, most azonban meglehetősen feszülkodó találkozó a Variety forrásai szerint. A lap arról ír, hogy Kevin Feige-ék egyelőre nem tudják, mit kezdjenek azzal, hogy az MCU jelenleg futó multiverzum szágájának központi figuráját, Kangot játszó Jonathan Majors zaklatási botrányba keveredett. Állítólag azt is fontolgatják, hogy kukázzák a mostani terveket, és a következő bosszúállók filmben visszahozzák a régi népszerű hősöket, például Robert Downey Jr. vasemberét és Scarlett Johansson fekete özvegyét. A hangulatra nem csak a Kang szituáció nyomta rá a bélyegét, a fejesek már nem tudják figyelmen kívül hagyni azt sem, hogy az MCU az elmúlt években a válság elejét mutatja, mivel ez már a bevételeken is meglátszik. A Variety cikke szerint ennek a fő oka a streamingre készülő sorozatok tömkelege, ami elaprózza Feige figyelmét, és a filmek, sorozatok átgondolatlanul kerülnek a fejlesztési fázisból a gyártási szakaszba. Ráadásul a sorozatokat nem lehet félváról venni. Állítólag csak a She-Hulknak 25 millió dollárba kerültek a részei, amivel simán vetegethet a trónokharca-szerű gigaprodukciókkal. A végjáték utáni korszak fő irányvonalát azért viszonylag átgondolták. A Loki első évadában bevezették a multiverzum koncepcióját, és akkor mutatkozott be Majors is az MCU-ban a megmaradóként, aki Kanga hódító egyik variánsa, majd a tavalyi Comic Con keretében bejelentették, hogy az 5. bosszúállók film alcíme a Kang dinasztia lesz. Kang aztán az első idei MCU filmben, a Hangya és a Darázs Kvantumániában lépett elő mozis gonosztevőként, aminek bevételei és speciális effektusai szintén fejfájásra adnak okot a Marvelnél, és annak a filmnek a stáblistája után kaptuk meg az első képsorokat a Loki jelenleg is futó 2. évadához, melyben Majors szintén központi szerepet játszik. Nem sokkal később tavasszal jött a hír, hogy a színész letartóztatták, miután az ex-barátnője bántalmazással vádolta meg. Bár Majors azóta szabadlábon védekezhet, de nem áll jól a színája, az őt képviselő ügynökség megvált tőle, a Disney is törölte az egyik fejlesztés alatt álló filmjét, a Marvel viszont akkor úgy állt a dologhoz, hogy van idejük kivárni a pereskedés végét, hiszen a bosszúállók, a Kang dinasztia bemutatója még jóval odébb van. Jelenleg 2026. május 1-je a kitűzött premier dátum. A Loki 2. évadával viszont már nem tudtak mit kezdeni, ugyanis jött a hollywoodi írók sztrájkja, szóval a szkripten nem lehetett módosítani, és a Variety-nek nyilatkozott egy Ben Fentes, aki szerint a szezon finálé elég nagy problémát jelenthet majd, ha esetleg úgy döntenének a Marvelnél, hogy elvetik a Kangot középpontba állító multiverzum szága eddigi terveit. Márpedig Feige-ék állítólag ezt sem zárták ki, tehát egy másik nagy képregényes gonosszal, például Dr. Doom-mal helyettesítenék Kangot, de az is felmerült, hogy csak Majors cserélik le, és egy másik színész fogja játszani az antagonistát. A lapnak nyilatkozók azt állítják, hogy azt a megoldást is mérlegelik a Marvelnél, hogy visszahozzák a bosszállók végjátékban elhunyt szuperhősöket. Ez ugyan elég olcsó és kétségbeesett próbálkozásnak tűnhet, de végső soron egy képregényfilmes franchise esetében még védhető annak tükrében, hogy a füzetekben is szokás egy-egy korábban kiírt karaktert visszahozni. A multiverzummal pedig könnyen meg is lehet magyarázni, miként tér vissza Vasember vagy Fekete Özvegy. Az más kérdés, hogy a színészek mennyire lennének nyitottak erre, és nem is lenne olcsó mulatság, hiszen Robert Downey Jr. már a Vasember 3-ért is 25 millió dolláros fizetést kapott. A Variety jelentése szerint a Marvel Studios egyelőre nem döntött el, mit lépjen, és a színészekkel jelenleg tárgyalni sem tudnak, mivel az írókkal ellentétben ők továbbra is sztrájkolnak Amerikában. A közeljövő sem tűnik túl fényesnek a Marvelnél. Pár napon belül befut a Marvelek a moziba, ami jóval alacsonyabb nyitány elé néz, mint a Marvel kapitány, ráadásul a tesztvetítéseket általában mellőző stúdió tartott belőle egy nyilvános vetítést, ami lesújtó eredménnyel járt, ezért masszív 4 hetes utóforgatást rendeltek el nála, hogy összeálljon a film, ráadásul a rendező Nia DaCostával is akadtak gondok, aki az utómunkálatok során már lelépett, hogy másik filmjét készítse elő. Nincs túl jó helyzetben a többször elhalasztott Penge sem, ami már elfogyasztott 5 írót és 2 rendezőt is, és egyszer csak hetekkel a forgatás megkezdése előtt állították le. Állítólag egy olyan verzióról is szó volt, amiben női főszereplők lettek volna, a címszereplő pedig csak 4. lett volna a sorban, így a karakter eljátszására szerződtetett Mahershala Ali komolyan megfontolta, hogy ott hagyja a produkciót. A tervek szerint az általában nagy pénzekkel dobálózó Marvel most egy kevesebb, mint 100 millió dollárba kerülő Penge filmen dolgozik, hogy az elkészülhessen 2025-re. Nincs tehát túl jó helyzetben a Marvel. Szerintetek mi lenne a helyes út? Hogy tudnának kilábalni a látható káoszból? Írjátok meg a kommentek között, és ha tetszett a videó, akkor iratkozzatok fel ránk. Sziasztok!